Mire egyébként lenne Magyar Péterrel együttműködésük? Tehát ez gátolja csak azt. Én bárkivel hajlandó vagyok együttműködni, Magyar aki Péterrel Orbán is? Rendszerét le akarja váltani, aki nem hajlandó a Fidesz-szel koalíciót kötni. Az első állításom az az, hogy az Orbán kormánynak, az Orbán kormány politikájának már évek óta nincsen többsége ebben az országban. Felül fogják vizsgálni ezt a fajta álláspontjukat, hogyha a közel egy hónap múlva lévő választásokon Magyar Péter és a pártja jobb eredményt fog elérni? Gyurcsány sosem volt akadálya az ellenzéki győzelemnek, a gyurcsányozás azonban nagyon sokszor akadálya akkor volt. Akkor miért nem ő az első ember a DK-ban, és miért ön? Hát egyik oldalról azért, mert nincsen ilyen típusú ambíciója, ő volt miniszterelnök, és elég kemény időszakot ment végig. 18 évvel ezelőtt az ön legjobb barátnője a következőt mondta erről. Jézusom, 18 éve. Klára nem akar politikus lenni, mert azt mondja, hiányzik belőle a változtatni akaró tetvágy, ami a jó politikus ismérve. Mi változott önben? Köszöntöm Önöket, Szirmai Dávid vagyok, ez a Blick Talk, a Blick közéleti politikai beszélgetős műsora. Mai vendégünk pedig Dobrev Klára, a Demokratikus Koalíció árnyék miniszterelnöke, miniszterelnök jelöltje, Európa Parlamenti listavezetője, Európa Parlamenti képviselője, ugye ennyi így elég? Bőven elég, igen. Köszönöm szépen, hogy eljött. Köszönöm szépen. Zajlik a kampány, és a legfrissebb hír, ön is teljes turbófokozaton járja az országot, kampányol a hármas összefogásért, viszont megjelent egy új szereplő február-március környékén a politikai palettán, aki most legutoljára, minthogyha kipécézte volna önt, és az ön aluli megjegyzések sorjáznak önt illetően, aki nem tudná, néhány nappal ezelőtt önre azt mondta, hogy kalambokkal nem sakkozom, valami ilyesmit, ami ugye a DK interpretációja szerint ez egy lehülyézés, illetve tegnap előtt pedig a külsejére tett dehonesztáló megjegyzéseket egy politológusi körben. Emberileg ezt hogy viseli? Mert azt tudom, hogy a politikai ellenfeleknél az van, hogy jó, lövünk egymásra, meg mondunk ezt-azt, de amikor emberileg hogy dolgozza azt fel, hogy személyében támadják így? Nem tudom a politikától függetleníteni, ezért mérges vagyok ezekre a megjegyzésekre. Azért vagyok mérges, mert Orbán egyébként rendkívül hazug választójogi törvénye miatt az ellenzékben azok, akik Orbán rendszert le akarják váltani, azok együttműködésre vannak kényszerítve, és ez egy sokszínű ellenzék. Ezt az együttműködést ebben a sokszínű ellenzékben nagyon sok vita kíséri. És arra mindig nagyon vigyáztunk, hogy ezek a viták, ezek olyanok legyenek, amely az együttműködés nem gátolja meg. Most úgy látom, hogy minthogyha ezt a határt, ezt átlépték volna. Nem lehet az ellenzék összeszerveződését gátolni. Aki az ellenzéket szét akarja szedni, az Orbán rendszerét támogatja. Ez olyan sokszor bebizonyosodott már. Nekem az a felelősségem, hogy az ellenzéket integráljam. Nem az, hogy egyforma legyen. A világ a sokszínű. Orbánnak is egy diktatúrát kellett fölépíteni, egy önkényrendszerét kellett fölépíteni ahhoz, hogy egyszínűvé szervezze a saját, ugye egy a zászló, egy a tábor, a saját oldalát. Ezen az oldalon, az ellenzék oldalán, a demokrácia oldalán sosem lesz egyszínűség. De kooperációnak, koalíció képességnek meg kell maradnia. És amikor emberi mi voltában, vagy női mi voltában sértik meg az embert, az ezt az együttműködést gátolja. Úgyhogy mire egyébként lenne Magyar Péterrel együttműködésük? Tehát ez gátolja csak azt? Én bárkivel hajlandó vagyok együttműködni, Magyar aki Péterrel Orbán is? Rendszerét le akarja váltani, aki nem hajlandó a Fidesz-szel koalíciót kötni. Ez
Ez az első pillanattól kezdve egyértelmű a demokraták oldalán, hogy aki ide bejön és azt mondja, hogy már pedig az ellenzéket akarom leváltani, az nem Orbán rendszerét gyengíti, hanem Orbán rendszerét erősíti, éppen azért, mert van egy ilyen együttműködési kényszer, úgyhogy én megyek a magam útján tovább, igyekszem összeszervezni és inkább integrálni. Abban az esetben, ha valamikor itt a kampány során létrejön egy vita a vezető politikusok, különféle erők vezetői között, és ön mondjuk találkozik valahol egy tévéstúdióban Magyar Péterrel, akkor ezt szóvá fogja neki tenni? Ó, én nagyon jól nevelt vagyok. Természetesen mindenkinek köszönök, mindenkivel kezet fogok. Politikai jellegű az én viszonyom azokhoz a szereplőkhöz, akik úgy gondolják, hogy versengeni kell ezen a politikai térfélen, úgyhogy igyekszem nagyon elegánsan viselkedni. Jó. Kíváncsi vagyok, lesz egyébként ilyen vita? Én minden vita felkérést elfogadok. A demokráciának az alapja a vita. A Fidesz egyik hatalmas bűne, hogy az elmúlt 14 évben kiölte ezt a vitát. Ha emlékeznek, akkor 2010 előtt... Most a Deutsch menne már. Hát még nem látom, mert most éppen van egy meghívásunk, amit visszautasított, ugye a Partizánban nem jön, úgyhogy majd kíváncsi vagyok, hogy ott lesz-e vita. De az, hogy beszélgetünk a közös dolgainkról, hogy a politikát visszavigyük oda, ahova való. Ma a politika egy picit, azt szoktam mondani, hogy celebkedés lett, hogy olyan valóságsószerű, miközben a politika az nem egy valóságsó, hanem a valóságról kell, hogy szóljon. A politika arról kell, hogy szóljon, hogy mit szeretnék tenni az országban, mi a programom, hogyan lesznek itt tisztességes bérek. És úgy kellene szavazókat gyűjtenem, hogy az emberek meghallgatnak, és azt mondják, aha, ha a Dobrev lesz kormányon, akkor sikerülni fog végre tisztességes béreket, nyugdíjakat, vagy rendes egészségügyet ebbe az országban megszervezni. Ha meg a másik, annak nem hiszem el. Ehelyett átmentünk egy kicsit ebbe a sértegetős, ki kire mit mondott, ki kiről mit gondolt világba, és ez szerintem nagyon rosszat tesz a politika kultúrájának. Ez egyébként a rogáni propaganda 14 évének az egyik eredménye. Nem hogy világjelenség? Nem, úgy gondolom, hogy ha megnézi, még akár az Egyesült Államokat, ugye azt szokták mondani, hogy az a legszemélyeskedő politika, de Európában mindenféleképpen, Európában azért egy választások előtt a nagy politikai kérdések, azok mégiscsak az emberek életéről szólnak. Németországban most éppen az energiáról és az energiapolitikáról, Franciaországban a mezőgazdasági politikáról, vagy éppen a benzinárakról. Tehát azért alapvetően olyan dolgokról szólnak, ami a lényeget illeti. A magyar politikai élet az ettől egy kicsit eltávolodott. Én nagyon komoly erőfeszítéseket teszek, hogy az embereknek megpróbáljam megmutatni, hogy tudom, hogy kicsit nehezebb, és különösen most itt a Blikben vagyunk, hogy kicsit izgalmasabb tud lenni az, hogyha valaki feltétlenül celebkedik, de bizony a politika igen, az mégiscsak az életünkről szól. De itt jön a kérdés az, hogy azt mondja, hogy az életről, élettel kapcsolatos fontos témák azok, amelyekkel meg lehet szólítani a választókat. Viszont hát pont az a kérdés, hogy felismerik-e a pártok, hogy mi az, ami valójában az embereket érdekli. Az érdekli-e, hogy legyen-e Európai Egyesült Államok, legyen, csatlakozzunk-e az Európai Ügyészséghez, vagy pedig, hogy mire lehet fölvenni a csokot. Mert azt hiszem, és ugye az előző kettő az önök veszőparipája, minden egyes alkalommal elmondják, hogy egy európai nyugatias párt, akiknek ezek a fő célkitűzéseik, érdekli ez a magyar embereket egyébként? Hát én abban a könnyű helyzetben vagyok, hogy a politikusi pályafutásom az elmúlt 5 évben az úgy zajlott, hogy folyamatosan építettem azt a bázis szakértőkkel, civil szervezetekkel, és a demokratikus koalíción belül pedig szerte az országban sok százezer pártaggal, aktivistával, ahol nem általában beszélgetünk a dolgokról, hanem pontosan értem, látom és tudom, hogy mi az, ami leginkább foglalkoztatja az embereket. Amiről mi beszélünk, az mind a magyar emberek életéről szól. Amit ön mond, hogy mire lehet fölvenni a csokot, vagy milyenek az árak a boltokban, mekkorák a nyugdíjak, éppen mai hír, hogy Románia megelőzött minket a bérekben. Többet tudnak vásárolni a románok mára, mint a magyarok a saját fizetésükből. Szerintem ez dráma. Ez az Orbán kormány egyik legpontosabb bizonyítványa, és egyes alá, ha van ilyen. Ez érdekli az embereket. Az már a politikus feladata, hogy elmagyarázza, hogy azért kell az Európai Ügyészséghez csatlakozni, mert a románok azért tudtak minket megelőzni, miközben azért a román politikai rendszer sem egy leányálom, mert nem lopják el az Európai Uniós támogatások 80%-át, és nem a miniszterelnöknek a veje, apja,
testvére Mészáros Lőrince gazdagszik meg rajta, és ezért kell belépni az Európai Ügyészségbe, vagy az Európai Egyesült Államokat mondta, bárhogy is fogják hívni, a magyar embereknek megint csak a mi feladatunk, politikusok feladata azt elmagyarázni, hogy például az európai minimálbérszabályozás, ami egy lépés egy föderális erős Európa felé, az arról szól, hogy hagyjuk abba ezt a bérversenyt, hogy azon versenyeztek az elmúlt években az országok, mi Szlovákiával, Romániával, Lengyelországgal, hogy hol alacsonyabbak a bérek, mert ez sehova nem vezet. Igaza van, itt van feladat ebben magyarázni. Az és a, jó, hogyha van hozzá sajtó, ahol az a partner. Az a kérdés, hogy azt mondja, hogy ezeket el kell magyarázni. Fölvázol egy helyzetet, nevezetesen, hogy tényleg a legutolsó hír alapján már Románia is megelőz bennünket. Ugye egy rendszeres narratívája az ellenzéknek, hogy Bulgária után mi vagyunk az EU szegény listáján az utolsó előttiek. Az emberek nagyon nehezen élnek, nem, nincs pénzük. Ha ez így van, és egyébként megnéztem a legutolsó országgyűlési választásokon, ugyanezekkel kampányoltak, ugyanúgy kampányoltak Mészáros Lőrince, ugyanúgy Rogán Antal, minden, kevés a pénz, negyedik, kétharmad. Azok az emberek, akik vagy így gondolkoznak, mint önök, vagy legalább, ha ennyire nagy nyomor van, ennyire tragikus helyzet, akkor azt mondja meg, hogy miért szavaznak magas részvétel mellett elsőprő többséggel arra a pártra, akiről én ilyeneket mond. Az első állításom az az, hogy az Orbán kormánynak, az Orbán kormány politikájának már évek óta nincsen többsége ebben az országban. Ha a választások tisztességesen arról szólnának, hogy hogyan teljesített a kormány egészségügyben, nyugdíjakban, fizetésekben, szociális kérdésekben, gyermekvédelemben, és most sorolhatnám a vízgazdálkodástól. Hogy nincs többsége, bocsásson meg. Ha ez lenne, akkor ennek a kormánynak nem lenne többsége. Ma az emberek túlnyomó többsége úgy gondolja, hogy az Orbán kormány egészségpolitikája nagyon rossz, és dráma, hogy mi történik az egészségügyben. Az emberek túlnyomó többsége úgy gondolja, hogy a magyar fizetések iszonyan alacsonyak, amit ebben a téren tett a kormány, az elégtelen. A nyugdíjakról ugyanezt gondolják, az árak a boltokban így ugyanezt van, gondolják. Tehát magáról a kormány teljesítményéről drámai az emberek és véleménye. Akkor miért szavaznak rá? Azért, mert Orbán magára szabta ezt a választási rendszert, az egész politikai rendszert. Én most eljöhetek ide, és egy hosszan tudunk beszélgetni erről, hogy mi történik ma az országban. Én arra emlékszem, hogy 2010 előtt minden este a közszolgálati tévében arról szóltak a viták, hogy mi lesz az egészségügyben, mi lesz az oktatásban. Hatalmas nagy viták voltak minden este, és folyamatosan napközben is, amikor hírprogramok voltak. A kereskedelmi rádiók, amikor bemondták a híreket óránként, bármelyik rádió is volt akkor még, akkor azt mondták, hogy ezt teszi a kormány, erről ez a legnagyobb ellenzéki párt, jelen esetben a Fidesznek pedig ez a véleménye. Kiveszett az országból ez a szabad vita kultúra, hogyha épp erről beszéltünk, de ez még nem elég. 2022-ben más is történt. 2019-re ez az elégedetlenség akkor erőt töltött, és az ellenzék, és az ellenzék alatt értek sok ezer párt tagot, sok százezer aktivistát, és több mint 2 millió szavazót. Az ellenzéknek sikerült visszafoglalni a Budapestet, a kerületeket, a nagyvárosok túlnyomó többségét. Több mint 3 millió embert szabadítottunk föl önkormányzati szinten a fideszes rabiga alól, hogyha már akkor ezt a felszabadítás szót használtam. És ezzel a lendülettel mentünk tovább, és 2021 végén nem volt olyan közvéleménykutató cég, ami ne azt mérte volna. Érdemes közvéleménykutató cégek méréseiről beszélgetnünk? Szerintem néha érdemes, politikát nem érdemes csak erre alapozni, de azt a hangulatot, amit az előválasztás kapcsán az országban kialakult, azt nem csak mérni lehetett, hanem érezni is lehetett, hogy egész egyszerűen megindult az úthenger, és veszélyeztette Orbán hatalmát. Tényleg ezt érezték? A 21 végén? Igen. Abszolút. 21 akkor, végén nagyon. Amikor kormányfőjelölti verseny volt a versengés, mert meg azt tudtuk megmutatni. Az tényleg ekkora elsőprő? Hát nézze meg, a győztes utána hova került? Rá nem tudom én pár hónapra. És itt, volt a következő mondat, vagy ez lett volna a mondatomnak a második fele. És 21 októberre után ismét, mint ahogy mindig választások előtt egy pár hónappal, megjelenik az a politika, ami úgy gondolja, hogy nem Orbán rendszerét, hanem az ellenzéket kell leváltani. Beleesik ugyanabba a csapdába, amit Orbán minden alkalommal felállít, hogy
Mese nincs, aki Orbán rendszerét le akarja bontani, annak együtt, egységesen kell fellépni ezzel a rendszerrel szembe, és belefutottunk minden idők egyik legnagyobb ellenzéki vereségébe, vagy fideszes győzelmébe, de ha ön ebből azt a következtetést vonja le, hogy ez azt jelenti, hogy az emberek elégedettek az egészségügyel, az oktatással. Én kérdeztem, azt kérdeztem, amire nem tudom a választ, ezért vártam öntől, hogy miért van az, azt én is elhiszem. Azt mondja egy átlagember, igen, nem jó a magyar egészségügy, nem jó a jövedelmi viszony, és elmegy szavazni, és mégis arra a pártra szavaz, nem először, nem másodszor, nem kevesen, nagyon sokan, aki tulajdonképpen a legnagyobb felelősséggel tartozik a jelenlegi helyzetért. Miért van ez? Miért szavaz rá, ha és amennyiben így gondolkodik? És ez történik. Abban az esetben, hogyha az ellenzék... De válasz nincs rá. De a válaszom az rá, hogy egy erős, egységes ellenzék tudja megmutatni azt, hogy van alternatívája az Orbán kormánynak. Ugye azáltal, hogy az alternatíváról nem lehet beszélni, hogy ez volt a beszélgetésünknek az első része, a köztévé nyilvánosságában, vagy a közrádió nyilvánosságában. Éppen ezért, hogyha együtt vagyunk, és ez az, amit mi felismertünk, a szociáldemokraták és a zöldek közös választási együttműködés az nem erről a választásról szól, nem az önkormányzat és az EP választásokról szól, hanem ez egy stratégiai együttműködés, az Orbán rendszer leváltásáról szól. És aki így gondolkodik, és ezt látja maga előtt, annak van esélye. Felül fogják vizsgálni ezt a fajta álláspontjukat, hogyha a közel egy hónap múlva lévő választásokon Magyar Péter és a pártja jobb eredményt fog elérni, mint önök? Akkor azt mondják megint, hogy helytelen volt a stratégia? Nem, szerintem az a stratégia az helyes, amit mi képviselünk, mert nagyon hiszek abban, hogy mire van szükség ennek az országnak, és úgy is gondolom. Igen, nyilván. És úgy is gondolom, hogy az ország többsége ezt a szociáldemokrata és zöld alternatívát, ezt a egyébként biztos pontot fogja választani. Ha engem kérdez az, hogy minket a választók ismernek, tudják, hogy mire számíthatnak. Én biztos nem fogok tótágast állni, és valami egészen meghökkentő dolgot csinálni. Az a fajta megbízható politika, amit mi képviselünk, annak többsége van ebben az országban. Az ön férje mennyire gátja az ellenzéki oldalon való szavazat elosztásnak? Értem ez alatt azt, hogy a kormánypártnál egyértelműen, de az ellenzéknél is vannak olyan kisebb-nagyobb pártok, akik azt mondják, hogy hát itt az alapvető történet, hogy a Gyurcsány Ferenc, aki még mindig itt az ellenzék vezetője. Mennyire, nyilván ön a feleségeként nehezen válaszol erre a kérdésre, de mennyire okoz ez hátrányt például az önpolitizálásában? Semennyire. Mert? A demokratikus koalíció Gyurcsány Ferenc vezetésével nőtte ki magát az elmúlt időszakban az ellenzék legerősebb pártjaként, iszonyatos ellenszélben. Ha az előbb arról beszéltünk, hogy mi a győzelem titka, és azt mondtam, hogy az együttműködés, a koalíció képesség fenntartása, hogy egész egyszerűen úgy beszélünk egymásról a viták közepette is, hogy emberi méltóságunkat, vagy éppen női mi voltunkat, azt nem sértjük, mert így fogunk tudni a jövőben is együttműködni, akkor ennek a mondatnak a második fele, hogy Gyurcsány sosem volt akadálya az ellenzéki győzelemnek, a gyurcsányozás azonban nagyon sokszor akadálya akkor volt. Akkor miért nem ő az első ember a DK-ban, és miért ön? Hát egyik oldalról azért, mert nincsen ilyen típusú ambíciója, ő volt miniszterelnök, és elég kemény időszakot ment végig, és tudja, 20 év távlatában már más típusú feladatok és más típusú kihívások is vannak. Gyurcsány Ferenc a baloldali közösség és a demokratikus koalíció közösségének az egyik legszorosabb összetartó ereje. És hát mi a DK-ban, de azt látom, hogy a szociáldemokraták és zöldek közösségeben is nagyon hiszünk abban, hogy egyre több nőt kell a politikában előtérbe helyezni. Egész egyszerűen amikor nők és férfiak közösen politizálnak, amikor együtt oldják meg a dolgokat, akkor sokkal jobb megoldások születnek. Biztos így van ez, megjelenik. Itt van egy nő, Donát Anna, odáll egy mikrofonhoz, és úgy elküldi a férjét oda, ahova van. Jó ez az? És ellenzéki politikus, jó ez? Az, önöknek? Hogy politikai vitáink vannak? Persze, hogy jó. Tegnap Csikérián voltam, ez a szerb határon egy pici falu, és miután Orbán Viktorral ellentétben nem titokban kampányolok, tehát hogy mindig lehet tudni, hogy hova megyek, és tényleg egy icipici falu, 600-an ha lakják, és ott összejöttünk a művelődési ház, vagy közösségi ház előtt, és ott elkezdtünk beszélgetni, és hát elképesztő, tényleg ilyenkor nagyon fontos, hogy az ember ne
beszéljen, hanem hallgasson is, megértse és befogadja, hogy mi történik. És a beszélgetés közepénél egyébként fölállt egy úriember, aki egyébként nem Csikériai volt, azt hiszem, hogy Bácsalmásról, vagy honnan jött át, és hogy ő fideszes, és elkezdte mondani a klasszikus propaganda szövegeket, amiket hallottam rádióban, tévében. És kialakult köztünk egy vita. Ha azt kérdezi, hogy ez nekem jó, nagyon jó. És az a politikus, a vita mindig jó, azt és az a politikus, aki fél az állampolgároktól, aki nem mer vitába menni az állampolgárokkal vagy a politikai ellenfeleivel, az azonnal hagyja abba a politikát. Ezt egyébként javasolnám Orbán Viktornak is. 18 évvel ezelőtt az ön legjobb barátnője a következőt mondta önről. Jézusom, 18 éve. Klára nem akar politikus lenni, mert azt mondja, hiányzik belőle a változtatni akaró tetvágy, ami a jó politikus ismérve. Mi változott önben? A helyzet. A helyzet és minden körülöttünk. Szerintem... Hogy lesz meg a tetvágy az emberben, már nem a gyerekkorában, hanem felnőttként? Hirtelen előjön. Hát természetesen egy hosszabb folyamat, de 18, egyébként többször beszéltem erről, a 18-as választáson. Akkor éreztem úgy, amikor tényleg hatalmas pofont kapott az ellenzék, ott is? Ott is az ellenzék váltó hangot, a kikivel nem akar együttműködni, ez a kikivel nem, ez az egyik legnagyobb átka az ellenzéki oldalnak, úgyhogy nagyon remélem, hogy szépen lassan a kikivel meccsre megyünk át. Szóval a 18-as választáson én másnap reggel úgy éreztem, hogy na most, ide nekem a tigrist, és bármit hajlandó vagyok. Az elkeseredettség és a kiábrándultság egy hajtóerőt adott ahhoz, hogy és átforduljon politikusnak. És nem csak elkeseredés is, hanem úgy éreztem, hogy aki ebben az országban akar maradni, élni, hogy a gyerekeim és az unokáim is tisztességgel itt maradhassanak ebben az országban, és amikor körbenéztem, hogy élnek az emberek, és még 18-ban voltunk, tehát a dráma az csak a következő években következett be, akkor éreztem azt, hogy bármit, de el kell kezdeni keményen menni. Én előtte is a DK közösségének nagyon aktív tagja voltam, én nagyon sokat jártam szerte az országban. De hát amikor ezt mondta, akkor még DK se volt. 18-ban? Nem, 2006-ban. Ja, ez 2006-ban volt, nem most a 18-at mondom értelemszerűen, igen, hanem hogy ezt 2006-ban mondták, akkor várjon, akkor ez jó pár évvel ezelőtt. Szóval akkor 18 előtt én már nagyon aktívan jártam az országot, de nem a nyilvánosság előtt, meg nem első számú politikusként, és 18-as választáson éreztem azt, hogy bárhol, bármit, de ez ellen a rendszer ellen küzdeni kell, és azt hiszem politikus is fogok maradni egészen addig, amíg Orbán Viktor nem bukik meg. De ha megbukik, abba adja? Nagyon remélem, hogy nem, mert ezt az országot még utána újjá kell építeni, és az igazi ambícióm az arra vonatkozik. Arra lennék még kíváncsi, hogy mit szólt ahhoz, hogy önök felépítettek egy, hogy mondjam, kommunikációs stratégiát az összefogásuk után. Összeálltak ugye Karácsony Gergelyékkel, hogy úgy most együtt vannak, és természetesen Karácsony Gergelyt támogatják a fővárosi választáson főpolgármester jelöltként, majd az önök politikusa, aki egyébként, ahogy én tudom, oldalaktól függetlenül viszonylagos elismerésnek örvend, második kerület polgármester Őrsi Gergely bejelentette, hogy ő Vitézi Dávidot támogatja, mert ő biztos nagyon jól tudna vele együtt dolgozni, és várja a közös munkát. Mit szól? Aláírt a Vitézi Dávidnak is az ajánlóévet, aláírt a Karácsony Gergelynek is az ajánlóévet. Ha visszaemlékeznek még rá, talán az európai parlamenti választásokon 5 évvel ezelőtt az ellenzék körében volt egy ilyen kvázi hallgatólagos megállapodás, hogy nagyon látványosan aláírtuk egymás ajánlóíveit. Akkor még igen, az egy technikai azért rész. Volt. Dicsérte Vitézi Dávidot. És kifejezetten remek. Azzal, hogy az ellenzéki együttműködésre szükség van. Hogy Vitézi Dávid egyébként az ellenzék része vagy sem, hát erről megoszlanak a vélemények eléggé fideszes retorikával és fideszes politikai stílussal rendelkezik a fiatalember, úgyhogy azt hiszem, hogy igazából... Kétkedik benne. Nem a kétkedem benne erősen. De az erősen. Önök pártársa meg szimpatizál és vele. Annyit mondott, és ugyanúgy Karácsony Gergelynek. Nem haragudtak ezért? Nem, annyit mondott Őrsi Gergely, hogy természetesen, aki a főpolgármester, ő azzal együtt fog dolgozni. Egyébként, ha megkérdezik, hogy Karácsony Gergelyt vagy Vitézi Dávidot támogatja, szerintem tegyék föl így a kérdést, akkor egyértelműen Karácsony Gergelyt támogatja. Azok után, hogy beszéltek önökkel? Nem. Nem?
Mert azért nem szoktak ilyen szép szavakat mondani egy versenyben az egyik tagról és a másik tagról is. De jó lenne, ha visszatérne a politika erre a világára. Abszolút, de jó lenne, ha visszatérne erre a világra. És az ellenzék oldalán egyébként igyekeztünk fenntartani. Nagyon kemény vitáink vannak. Természetesen Donát Annával, hogyha fölhozta, akkor nagyon sok mindenben nem értünk egyet, és néha tényleg meglepő is, amiket mond. De azért Donát Anna sem lépte át soha azt a határt, hogy emberi, amit a Magyar Péter átlépett, tában kritizálta volna a vele egyet nem értő, vagy nem ugyanazt képviselő politikusokat. Szerintem ezt a határt ezt muszáj mindannyiunknak tiszteletben tartania. Végezetül egy dolgot engedjen meg, hogy megkérdezzek, amikor azt látom, hogy ön ugye tényleg a feladatait, ahogy látni, Európa Parlament kampányol, mindenfajta megjelenések, járja a világot, az országot, az ön férje szintén igencsak aktív a politikában jön-megy, és arra gondoltam, hogy önöknek van egy 9 éves gyerekük. Hogy zajlik egy ilyen? Oké, elviszik iskolába, de hogy ki vigyáz Marcira? Mi? Hogy ugye, lehet így vigyázni? Hát mert Marci az 5. gyerek, és remélem, hogy most ezt a beszélgetést a nagyobbak nem fogják nézni, de mint a legkisebb gyerek, értelemszerűen mi is nagyon másképp közeledünk hozzá, és ő hiába van 4 nagy testvére, ő igazából olyan, mint egy egyke. Úgyhogy Marci szinte folyamatosan velünk van. Marcinak nincs babysittere, pedig a nagyoknál volt segítségünk Marcinál. De ez hogy lehet? Megy önökkel kampányolni? Abszolút. Most éppen komolyan? Abszolút, jön velünk kampányolni, kijön velem Brüsszelbe vagy Strasbourgba, ha éppen nincsen iskola, és úgy szervezzük egyébként a kampánykörutat. Most például úgy néz ki a kampány, hogy én megyek hétfőn, Feri megy kedden. Én megyek szerdán, Feri megy csütörtökön, és amikor élesben van a kampány, akkor viszont az édesanyám segít nagyon sokat. Úgyhogy igen, Marci, egy kicsit elkényeztetett egyke, és nagyon élvezzük. Csalódott lesz, hogyha június 9-e után többet tud majd foglalkozni Marcival? Nem fog tudni többet foglalkozni, így is nagyon sokat foglalkozom. De érti a kérdésemet. Június 9-én minden eresztékében recseg ropog a Fidesz. Bármerre megyek az országba, mesélik az emberek, hogy egyébként ciki fideszesnek lenni. Tehát tényleg ajánlásgyűjtés volt. Kint voltak az ellenzéki pártok, pezsegtek a piac körül, pezsgett az élet, ott voltak az emberek, van ahol hosszabb sorok, van ahol rövidebb sorok, de azért mindenki ott volt. Fideszes pultokat alig láttak, ha láttak, akkor csak egy órácskára, és ott is egy pár ember lézengett. Azt mesélték Debrecenben, hogy olyan képviselők, akik eddig ilyen hatalmas nagy Fidesz kitűzőkkel járkáltak, azok most levették, amikor kimentek a piacra a Fidesz kitűzőt. De hagyd mondjak még egy példát. Cserpalkovics, Székesfehérváron voltam, és ott néztem a plakátokat, meg a szórólapokat. Cserpalkovics már nem csak hogy a Fideszt írja ki olyan pici betűkkel, hogy már szemüveg nélkül én se látnám, hanem még a színben is a narancssárgát teljesen eltüntette onnan. Tehát és hát a legnagyobb bizonyíték, hogy mennyire nehéz mostanában fideszesnek lenni, az maga a miniszterelnök, aki titokban kampányol, azért ez is egy hungarikum, vagy inkább fideszikum. Van ilyen, hogy fideszikum? Na, most akkor kitaláltuk. Amit ők találtak ki. Szóval én nagyon lehet érezni, ahogy fogy a Fidesz körül a levegő. Szerintem június 9-e után azt fogjuk látni, hogy hatalmas nagy többséggel fogjuk ezt a választást megnyerni, és az egyik legfontosabb feladatunk, hogy onnan ráforduljunk az előrehozott választásra, mert az országnak, különösen az embereknek nincs több ideje. Megígéri nekem azt, hogy június 9-e után valamikor leülünk beszélgetni arról, hogy miért ciki, vagy nem, mégsem ciki fideszesnek lenni? Megígérem. Szabán fogom fogni. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Kedves nézőink, köszönöm szépen a figyelmet. Egy hét múlva ismét jelentkezünk, a viszontlátásra.